Na, sziasztok! Ebben a mai új videóban ezt fogjuk nézni, ezt a csatornát. Találtam egyszer 10 perces videót, ezt fogjuk ma megnézni. Nem tudom, hogy ott van a címben, hogy Óriás Sejem Hernyó. Ja, ezt nézzük. Coyote Peterson vagyok, és mindjárt végighúzom Minden videóban azt mondod. az alkalomon az óriás sejem hernyót. 1, 2, Ezt mit csinálnak? Amúgy minden videójában meg akarja csíptetni magát, hogy meghaljon. Hát nem. 3. Ó, Az fájhat. igen! Hogy Az azért fájhat. honnan van ez az óriás sejem hernyó? Bár ezt pont nem vettük fel, de a vadonban találtam. Tegnap este a csapattal elindultunk hüllőket keresni. Szétváltunk, elindultunk két irányba. Én balra mentem, Mário, Trent és a rovarszakértő barátunk Fúj! Jimbo Ez mi ez a zöld? Fúj! Üle! Mi ez? pedig jobbra. Amúgy fogtam egy kajmánt. Uff. Hát ez itt egy elég harcias példány. Aztán találtam egy barna baziliszkuszt, és akkor Mário hívott rádión. Azt mondta, Hogy mit? Ok. Coyote, mondd. Mire én fogtam egy baziliszkuszt, ő meg, hát szerintem ezt le kéne filmezni. Erre én, tök jó ötlet. Van már rovarcsípés fájdalomindexünk, van növénycsípés fájdalomindexünk, akkor miért ne lehetne hernyócsípés fájdalomindexünk is? Isten. Több ezer hernyófaj él a világon. És egyébként sokan közülük képesek fájdalmat okozni. Sőt, bizonyos példányok Ez még te mondod? Én sose láttam olyat, úgyhogy mindegy. akár halálosak is lehetnek. Folytassuk. De mielőtt rátérnénk a fájdalomtesztre, előbb szeretném megmutatni nektek, milyen lepkévé válik majd ez a hernyó. Mert szerintem lenyűgöző. Ehhez pedig találkozunk Milyen Jimmel az Insektópiában. Szóval Jim, még mielőtt felfednénk, hogy ebből a hernyóból milyen lepke válik majd, először is fontos, hogy tisztázzuk azt, hogy pontosan mi az, hogy Környezetóra van, hogy a petéből lesz láva, és a lávából báb, és a bábból pedig lepke. Ja. Pete, láva, báb. hernyó, mert bár Lepke. rovar, de mégis kicsit más, mint amire elsőre gondolnánk. Pontosan, szóval ők egy másik rovarcsoportot alkotnak. Némelyik keresztül ment egy egész metamorfózison. Még lárva Metamorfózis. What? Az meg mi? Aki tudja, írja meg kommentbe. állapotukban is. Például van itt nekünk egy molylárvánk. A molyok igazán hatalmas csoportot alkotnak Costa Rica szerte. Több mint 18 000 fajuk található, szóval szeretnéd látni a moly lepkéjét is? Igen, lássuk tehát most azt a lepkét, Oké. amilyenné majd ez a hernyó fog átalakulni. Igen. Wow, pontosan. menő! Szóval az első dolog, ami feltűnik, ezek a kis sörték. De lepkeként már elég kiszolgáltatottnak tűnik, akkor meg mi értelme van annak, hogy átalakuljon? Lényegében csak szaporodni tud. Aha. Társat keres, ennyi. Még szájszervük sincs, így nem tudnak táplálkozni, amikor már csak molyokká válnak, szóval ez igazán érdekes. Ezeket szaturnidáknak nevezzük. Őket szerintem a legkülönlegesebb dolog megtalálni az esőerdőben. Most pedig irány vissza a vadonba. Eső erdőbe. Ó, jó. Mert ideje, hogy megszúrjon az óriás selyemhernyó. Őszinte leszek, nincs sok tapasztalatom a hernyókkal kapcsolatban, eddig csak néhányat láttam belőlük. Most biztos arra gondoltok, jól van már? Az mi? Az mi? 10 éve. Ja. Coyote, csak érintsd meg!
Nem, a kezem biztosan nem örülne. Amikor gyerekkoromban gyűjtöttem őket, a gyapjas medvelepke hernyók nagyon különlegesek voltak, de azok ártalmatlanok. Na most ennek a hernyófajtának a nemzetségét lonómiának hívják, és ezen a nemzetségen belül 14 különböző faj létezik, amelyek közül az egyiket halálosnak tartják. Az a faj Brazíliában él. Olvastam ezekről a hernyókról, és ha megszúrnak valakit, annak katasztrofális következményei vannak. Tulajdonképpen a hernyó mérge megakadályozza a vér alvadását. Belső vérzést okoz, hasonlóan a dél-afrikai forgatáson talált gajkígyó mérgéhez. Hát nem mondod, hogy halálos egy hernyócsípése, vagy egy kígyócsípése, halabásana. Nem tudom, emlékeztek arra az epizódra, de ott elhangzott, hogy ha megharap egy gajkígyó, akkor az belső vérzéssel jár. A vér elkezd szivárogni a szemből, a fülből és a többi testnyílásból. Ellenszer pedig nincs. Jelenleg azzal a brazíliai hernyóval, a Lonomia obliquával kísérleteznek, amelynek mérge halálos lehet. Ellenszert fejlesztenek ellene. Sok ember azonban, akit megszúr, nagyon távol van, és alig néhány óra alatt a szervezet már érezni kezdi a hatásokat. És hiszitek vagy sem, évente több száz ember hal meg kifejezetten hernyószúrások miatt. Több ember hal meg hernyók miatt, mint cápák, oroszlánok és medvék miatt együttvéve. Elképesztő statisztikai adat. Hát ez a hernyócsípés is biztosan fájni fog. Belehalni nem fogok, ha csak nem vált ki valamilyen allergiás reakciót. És ha megnézzük a testét beborító szőrszálakat, ez valójában egy evolúciós folyamat eredménye. Az őserdőben élő majmok... Látom, nem vagyok vak, mert láttam előbb is. Kapucinus majmok és a pókmajmok imádják a hernyókat. Nekik olyan, mintha mi emberek találnánk valamilyen finom krémmel töltött gumicukorkígyót. A mi gumicukorkígyóink azonban nem rendelkeznek szőrszálakkal és méreggel. De ezek a majmok egyre ügyesebbek. Képzeljétek el, előfordult, hogy... Fúj? De a majom nem banánt eszik? Vagy most hernyó, nem tudom. Botokkal piszkálták a hernyókat azért, hogy letörjék a szőrszálakat, így elkerülve a mérgezést, és így nyugodtan lakmározhatnak. Na most a kis tüskék egészen a test belsejéig érnek, és ezek tövében találhatóak a mérget tartalmazó mirigyek. Ahhoz, hogy elvégezzem ezt a hernyócsípéses tesztet, nem kell csipesszel felvennem a hernyót, ugyanis ez nem harapás és nem is csípés. Csak annyit kell tennem, hogy az alkaromat így a hernyóra helyezem, aztán oda-vissza húzom rajta. És arra az esetre, ha allergiás reakciót váltana ki nálam a hernyó mérge és anafilaxiás sokkot kapnék, most is kéznél van egy adrenalintól. Tudom, hogy csak arra vártok, hogy Coyote Peterson egyszer használja már végre az EpiPent. Remélhetőleg nem miatta fogom. Ez a hernyó végül gubócsző, bebábozódik és azzá a csodálatos lepkévé válik, amelyet korábban mutattunk. De még mielőtt erre sor kerülne, ez a hernyó lesz a mai műsor főszereplője, hiszen ő lesz az első alanyunk a hernyócsípés fájdalomindexben, és megtiszteltetés számomra, hogy éppen ez a hernyó indítja el az egészet, mert Jim, az én nagyszerű barátom, az őserdő szíve, Jim Cordova, ő találta meg ezt a hernyót, és tulajdonképpen ő adta az ötletet. Szóval érted, Jim, szívesen elviselem ennek a hátborzongató hernyónak a szúrását. Na, készen álltok? Igen. Szerintem itt az idő. Igen, már rég itt válunk, csak te beszélsz. Itt válunk, hogy csípjen már meg az a... egy báb vagy láva, vagy nem tudom. Arra válunk már régóta, hogy csípjen meg. Na. Coyote Peterson vagyok. Na? És mindjárt végighúzom az alkaromon az... Jó, húzod. Óriás sejem hernyót. 1, 2, 3. 3. Ó, aztán. Egyelőre még nem érzek semmit. Ó, jaj, most már igen. Mi volt az a... Jaj. Igen. Te jóságos ég, kicsi a bors, de erős. Wow!
Na most már érezné, egyre jobban. Ennek nem hírek ilyenek, nem. Jaj, ez már jobb. Istenem. Késleltetett hatás. Ah! Na. De fáj. A leges-leges zsőhernyócsípés nagyon fáj. És ez még mosolyog. Mosolyog. Értitek? Mosolyog. Nagyon fáj. Várjatok, hova tettem a leveledet, haver? Remegnek a térdeim. Szeretném a kisbar... Most ilyen hangja van, vagy csak ilyen... Látunkat eldugni ebbe a levélbe, nehogy megint hozzáérjek. Miért fáj ez ennyire? Oké, amúgy ez a... Miért fáj annyira? Hát te mondtad, hogy fájni fog. A sörték miatt van. Egy növényhez hasonlítanám, mert inkább szúr, mint csíp. Tudjátok, rovarcsípés esetén egyetlen fullánk hatol be a bőrbe, és fecskendezi be a mérget. Ezek picike kis sörték, amiknek lényegében letört a hegye, és olyanok, mint az ördög WC papírja, vagy a kimpi-gimpi trihomái. És amikor elkezdik mozgatni ezeket a szőrös növényeket, az aktiválja a mérgező mirigyeket. És amint a méreg bejut a bőrbe, na most... De miért csinálsz ilyeneket? Pontosan ez történik. Nézzétek már, meg is jelent a bőrpír. Itt kezd kialakulni néhány folt. Hát ha most valami rovarhoz hasonlítanám... Nem bikahangya, nem óriás lódarázs és nem hóhérdarázs. Most még rosszabbodik a helyzet, úgyhogy még nem mondanám véglegesnek, de a jelenlegi fájdalom mértékét úgy írnám le, hogy valahol az aratóhangyák és talán a tűzhangya között van. Nagyon kellemetlen, ég a bőröm, és csak terjed. Mennyi idő telt el? 60 másodperc? Miért belefér? Kb. 2 perc? Repül az idő, ha erős a fájdalom. Wow, jesszus! Atyagatya, fel kell állnom egy pillanatra, hogy sétáljak egyet. Mindjárt jövök, várjatok egy kicsit. Oké, várunk. Az anyját! Bam! Oké, már 20 perc telt el azóta, hogy az óriás selyemhernyót végighúztam az alkaromon, és eleinte elég erős volt a fájdalom, aztán egyre fokozódott, végül pedig kikapcsoltuk a kamerát, hogy megcsinálhassuk a videó borítóképét. És nézd csak meg, hogy elvörösödött a bőröm azóta. És tényleg az? Még mindig fáj, bár közel sem annyira, mint amikor először szúrt meg. De... Ha a hernyókat egy saját skálán, és nézd csak meg, hogy elvörösödött a bőröm azóta. Egyre fokozódott, végül pedig kikapcsoltuk a kamerát, hogy megcsinálhassuk a videó borítóképét. Nem ugyanaz. És nézd csak meg, hogy elvörösödött a bőröm azóta. Júj. Még mindig fáj, bár közel sem annyira, mint amikor először szúrt meg. De... Ha a hernyókat egy saját skálán, a hernyócsípés fájdalomindexen rangsoroljuk, ezt 2-esre értékelném. Ha ezt úgy értékeljük, ahogy a rovaroknál, tehát az 1-es a kevésbé fájdalmas, a 4-es pedig a legerősebb, akkor az az érzésem, hogy léteznek olyan hernyófajok, amelyek sokkal veszélyesebbek lesznek, mint az óriás selyemhernyó. Írjátok meg a videó alatt a videót. Ja, maradjatok itt. Na, most a Nessát fogjuk nézni. Most meguntam azt a videót, amit előbb néztünk, úgyhogy most Nessát nézzünk. Ja. Nagyon-nagyon sok szó esett, nagyon-nagyon sok szó esett legutóbb a kajás tierlistnél az édességekről, és hogy én is mennyire édes szájú vagyok, és hogy ti is mennyire szeretitek a snackeket, úgyhogy kerestem egy snack tierlistet, ami nem túl hosszú, nem is ti készítettétek, random találtam, de beszélgessünk cukros dolgokról végre, rangsoroljunk finomságokat, ez szerintem kiváló beszélgetéseket fog szülni, úgyhogy S-től D-tierig megyünk, most nem is kaptunk F-tier, de hogy
Hát igazából ami snack az nem is lehet D-tír alatt, mert a rossz édesség is kurva jó. Úgyhogy kezdjük el, az első versenyzőnk a pilótakex. A pilótakex, ami önmagában egy tapsot megérdemel, legyünk őszinték. Én nagyon-nagyon szeretem a pilótakexet. A pilótakex egy bármikor fogyasztható étel, tehát ugye tudjuk, hogy én a kajákat ez alapján rangsorolom, hogy az S-tírt eléri, az biztos, hogy minimum A-tír. Biztos, hogy minimum A-tír a pilótakex, mert a pilótakex az, ami minden alkalomra kiváló, de szerintem nem lehet szerintem nem S-tír. Nem S-tír, a pilótakex mindig jó, mindig finom, de nem feltétlenül kiemelkedő. Úgyhogy én A-tírbe hagyom vagyis a vaníliás karikát, bocsánat, pilótakex ezek itt, de vaníliás karika, igen, bocsánatot kérek. Az a baj, hogy már elindult a nyálam, és ilyenkor a kognitív funkcióim lelassulnak. Nem szeretem a vaníliát. Bocsánatot kérek, hát a vaníliás karika, igen, nem is. A pilótakex az effektíve nem ez. Na viszont egyből ráfutunk arra, hogy ti jöttök. Amúgy nem érződik a vanília, úgyhogy... Ja. Nem tudom, mi az offelin. Gyanítom koffelin, de nem ismerem ezt az édességet, úgyhogy nem fogom tírlistbe rakni, de mondjátok el, hogy mi ez. Koffelin, waffelin, gaffelini, waffelini. Várja, a waffelini az régi, nem? Az ilyen ostya, nem? A waffelini, az még van? Az ilyen régi cucc. Az nem, az ovis koromba volt. Ez kurva jó ez a cucc. Ez még van? Ez nagyon jó ez a cucc egyébként. Ez nagyon finom volt. Tényleg van már kókuszos is van. Beszarsz, hogy mekkorát. Ez nagyon jó. Na várjatok, hát ez amúgy erő. Attól félek, hogy én nem fogok tudni semmit átír alá rakni. Nekem is egy. Ez egy nagyon jó az cucc. egy Én nagyon-nagyon szerettem. Szerintem 10 éve nem ettem ilyet. De hogy gyerekként ez nekem nagy kedvenc volt, úgyhogy kap egy nosztalgia átírt. Aztán majd lehet, hogy módosítok rajta. Ez rohadt jó. Ízes, ropogós. Tök jó. Én adom. Következő, ez az a gabonás kinder. Most szeretem. Aki tudja, mi a neve a gabonás kinder. Az nagyon finom. Azt imádom. Kindernek, az egy jó. mondja el. Kinder Country, azaz Country, tényleg. Hát mert érted? Gabona, mezőgazdaság, vidék, country. Teljesen logikus. Na ez egy nagyon jó cucc, bazeg. Egy nagyon jó cucc. Ezt én nagyon szeretem. Ez mini, az a baj, ez kicsi. Az a baj, ez nagyon finom, de kicsi. Nem tudom, hogy mennyire értékeljük a méretet ebben a tier listben, mert ez könnyen S-tír aljára csúszhat. Van, aki C-tírbe rakna, hogy C mindkán? Nem. Hát ez nagyon jó cucc. Ez nagyon jó cucc, de nagyon kicsi. Ez egy B. Az a baj vele, hogy elkezded élvezni és elfogy. Lehet, hogy a méretet is egyébként így bele kéne vinni a dologba, mert különben mindent S-tírbe raknánk. Tehát, hogy így a That's What She Said, hiába nagyon jó, hogyha túl kicsi. Úgyhogy lehet, hogy ezt B-tírbe hagyom a mérete miatt. Mert amúgy ez tényleg egy rohadt jó édesség, de csak nagyon kicsi. az a típusú csoki, amit így kiveszel a hűtőből, és mire elkezdenéd élvezni, elfogy. És ezért legalább 4-et kell belőle venni, és ezért egy dagadt disznó leszel. Ez felháborító. B-tír. B-tír, kapja be, rohadjon meg. Fel vagyok háborodva. Sportszelet. A sportszelet is mindenféleképpen kapjon egy nosztalgia tapsot. A sportszelet felett eljárt az idő. A sportszelet az a csoki, ami nagyon old school, és eszünkben juttatja, hogy régen minden jobb volt, de túlnőtt az édességpiac a sportszeleten. Aki a sportszeletet S-tírbe rakja, az nem mond mást, mint hogy öreg. És én ezt nem akarom belátni. Na jó a sportszelet, de amúgy nem. A sportszelet egy nosztalgia csokoládé. Tehát, hogy amúgy azért jó a sportszelet, mert eszedbe juttatja a fiatalkorodat, de nem azért, mert finom. Amint egyébként finom, de nem, az a baj, hogy a sportszelet például egy olyan édesség, aki rendkívül sok szponzorpénzt elkölthetett volna nálam az évek alatt, de még nem kerestek meg. És emiatt én nagyon meg vagyok arra, hogy C-tír lesz a sportszelet.
Azt Tehát, hogy? Ezt meg lehet Én simán, változtatni. nem Tehát, látom. hogy ez a tipikus lehet korpás a hajam esete, mert nagyon szeretem a sportszeletet, de ez nekem fontos volna, úgyhogy emiatt ő le fog csúszni a C-tírbe egyelőre, aztán még várom az e-mailes fiókomat, ez a tier list végére még megváltozhat. Úgyhogy ezt kapja a sportszelet. Na jön a Kinder Csoki. A klasszikus Kinder Csoki a kisfiúval. Hát... Ajajajajajaj, na ez nehéz. Ez nehéz amúgy, mert redesignolták a fiút rajta. Valaki Kicsit D. rosszabb lett a Valaki Kinder D. Csoki azáltal, hogy így Valaki nem D. hagyták rajta a klasszikus fiatalembert a dobozon. De ezt én nagyon szeretem. Ez rohadt finom, és a legjobb ebben a csokiban, hogy megeszel egyet, és utána van még egy. Tehát, hogy ugye ebből nem lehet egyet venni, viszont ott van mellette a többi. Tehát ez hiába kicsi, de mivel többet veszel belőle, ezért, hát ez nekem estír. A klasszikus Kinder Csoki, Jó, az hatalmasat megy szerintem. Nekem is Nagyon finom, és mindig van belőle. Az nagyon rossz, amikor az utolsót kapod meg, de nekem esti, az nagyon finom. Nem jobb a sportszelet? Hogy lehetne összehasonlítani a sportszeletet vele? Dehogy is. Ez nagyon nagyot megy a klasszikus Kinder Csoki. Azt kell, hogy mondjam, az talán a legjobb Kinder Csoki a klasszikus. Hogy lehet finom? Édes Istenem. Hát ez egyértelmű, hogy egy objektív ízlés van. Hát, hogyha nem egyezik az ízlésetek az enyémmel, akkor nem is vagytok emberek. Megkapja egy Jaj, ez jó volt. Látom, csodában van mindent, mert semmit nem látok. Sötét van. Hogy lehet finom? Édes Istenem. Hát ez egyértelmű, hogy egy objektív ízlés van. Hát, hogyha nem egyezik az ízlésetek az enyémmel, akkor nem is vagytok emberek. Megkapja, egy megelőlegezett estírt kap a Kinder Csoki. Mondjuk a csomagolás, igen, nem tudom, hogy a csomagolást is mennyire vegyük figyelembe. Mert egyébként például a vaníliás karikának a csomagolása az szerintem D-tír. Tehát, hogy az a csomagolás, tudjátok, a vaníliás karikánál, Igen. hogy kiveszed, és ha véletlen kihúzod az egészet, nem tudod visszatenni. Mert az Istennek nem megy vissza szakadás nélkül. Szóval amúgy ezek amúgy, tehát mondjuk ezek alapján kerülhetne lejjebb a vaníliás karika is. Tehát, hogy mindegy, meglátjuk majd, ez még bonyolódik, hogy meglátjuk, hogyan értékelünk. Na, Kinder Cards, na ezt nem kóstoltam még. Ez az egyetlen Kinder termék. Ja, de várja, ez a izé, amelyek ilyen roppanós van a közepén, ugye? Ja. Ez nem jó. Az tönkreteszi a Nem, ez nem jó. Ez nem jó, ez szar. Ez nem jó. Teljesen fölösleges benne az a roppanós cucc, így bassza a szájpadlásodat. Nem, ez nem jó cucc. Ezt aki kitalálta, az letöltendő börtönbüntetésre kéne ítélni, ez nem jó. Ez a kellemetlen édesség. Amikor lehetne jó, de nem az. Ez tipikusan az, hogy lehetne jó, mert finom, és elrontja az ostya benne. Rage-baitelsz. Én hogy rage-baitel? Lehetne jó. Rage-baitelsz. Én hogy rage-baitelnék? Hogy csinálnék egy olyan tier listet, ami direkt idegessé tesz titeket és veszekedés szül? Hát hogy lennék ilyen gonosz? Nem. De amúgy rage-baitelek, de a véleményem az többire komoly, nem szórakozok. Én nem szeretem amúgy. Hát, hogy nekem, de az összes finom, az összes kurva jó. Nekem nem jó. Nem jó ez, hogy így egyszerre roppan, és ott van a finom rész, de a finom részt így elrontja a roppanóssága, nem? D-tier, direkt nincs F-tier, srácok. D-tier, finom, de nem elég jó. Na de eddig csak csoki volt, vaníliás karika kis kivételről eltekintve. Chips. A Cheetos hagymás chips. Na most itt, ahogy végig görgettem a felvétel előtt, azt láttam, hogy csak Cheeto chips van. Nem tudom, hogy ez már szponzoráció-e, nem én válogattam. Tehát, hogy általánosságban beszéljünk akkor a chipsekről. Én nem tudom, van kedvenc chips márkátok? De amúgy nekem nincs, tehát nekem a Leveszem a kedvenc chips márkátok.
márkám a polcról. Tehát, hogy amúgy nincs. A Pringles amúgy rohadt jó, ugye? De az ugye drágább. A Pomber is nagyon jó, de ugye Pomberből a klasszikus a rohadt jó. Szóval így én a márkát annyira elengedném. Tehát nem tudnám azt mondani, hogy a Chio Chips, na az kifejezetten jó, bezzeg a Lay's az nem jó. Nem, bazzeg az összes jó. És itt szeretnék egy kinyilatkoztatást tenni felétek, aki szerint nem a hagymás chips, a hagymás tejfölös chips a legjobb, az téved. Tehát sajnálom, hogyha ezt így most kellett megtudnod. A legfinomabb chips a hagymás chips, Az. és ezért S-tírbe rakom. Nem feltétlenül... S. A hagymás chips az a legjobb. A Chio új hagymás chipset, általában a hagymás tejfölös chipsek, az S-tír nálam. Így van. Így van. És ez nem vélemény, ez tény. Ez tény, ez így van. Chio snack, burgonya szírom. Na beszéljünk akkor a burgonya szírmokról, megint. Fú, az... Úristen. Én már óvodás koromban nem szerettem. Én már 3 éve nem szeretem. Mert óvoda végén nem kezdtem el szeretni. Mert olyan, akkor eszem, akkor ilyen, tudjátok, hogy megvan a nosztikolakás, és akkor, amikor kibontasz, például miben vannak vizek, és akkor kibontod azt. Na, olyan csikórakon, meg száraz. Nem kifejezetten a Chio-ról. Az nekem D. Burgonya szírom, az az emberiségnek egy olyan találmánya, hogy egyél egészségtelen dolgot, de így rámondjuk, hogy egészségesebb egy kicsit, mint az egészségtelen, ezért kevésbé sírsz a tükör előtt, hogy undorítóan édes szájú vagy, és szeretsz édességet enni. Tehát fejezzük ezt be, innen szeretném kérni, hogy fejezzük be a burgonya szírmoknak a gyártását. Tök jó a burgonya szír... De amúgy igaza van Nassánynak, amúgy, hogy nem jó. Meg lehet enni, de hogy van chips. Tehát ne találjuk fel újra, hogy Carlos Sainz mondta a brit nagydíjon stop inventing. Tehát innen szeretnék szólni, hogy stop inventing. Mindjárt jövök. Nem kell burgonyaszírom, van chips. Nézzük tovább. Mindenki jobban szereti a chipset a burgonyaszírmoknál. D-tír. Köszönöm szépen. Milka. Klasszikus táblás Milka csoki. Na mondjuk erről megint elindíthatnánk egy vitát, és indítsunk is el. Na jó. A tírlisztek egy... Majd máskor nézzük tovább a kis videót, Nassája. Ennyi volt a mai videós. Nem értem, hogy éveztétek. Na, sziasztok. És a 99-et is felrakom. Na, sziasztok!